Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, Önök a Sportforum című műsorunkat látják. A múlt héten a PVSK vezetősége tartott sajtótájékoztatót a belváros egyik elegáns éttermében, ahol téma volt a klub anyagi helyzete, illetve az utánpótlás nevelés. Mai vendégemmel erről fogunk beszélgetni. Czerpán Istvánt, a PVSK elnökét köszöntöm nagy tisztelettel itt a stúdióban. No, hát sok minden elhangzott ezen a bizonyos sajtótájékoztatón, amivel kezdtük ott is, kezdjük talán most is azzal, milyen lábokon áll jelenleg Pécs városának egyik, hanem a legrégebb óta működő klubja. Igen, ebben az évtizedben 100 éves lesz a klub, én is üdvözlöm a nézőket. A mai törvényi szabályozás az már nem engedi igazából, hogy a klubok eladósodjanak, tehát olyan fizetési fegyelem van adó, járulék, áfa vonatkozásában, hogy gyakorlatilag a határidő után nem sokkal már tulajdonképpen keres bennünket az adóhatóság, ebből kifolyólag, és abból kifolyólag, hogy nullás igazolásra van folyamatosan szükségünk, meg kell fizetnünk a kötelező törvény által előírt adókat, járulékokat, és ezt a PVSK meg is fizeti természetesen. Ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen amilyen hosszú a takaró, addig nyújtózkodunk, és ez egy viszonylag kiegyensúlyozott gazdálkodás jelent, de nem titkolhatjuk azt, hogy közben azért működési zavarok is vannak elég szépen. Mivel nagy az egyesület, sok szakosztályunk van, ezek a működési zavarok nem egyformán érintik a szakosztályokat, van, ahol kiegyensúlyozottabb a működés, van, ahol nehezebb, hát nyilván próbáljuk ezt megfelelően kordába tartani. De azt hiszem, aki azért a mai gazdasági helyzetet ismeri, az nagyjából el tudja képzelni, hogy ez egy nagyon emberpróbáló feladat, mind a szakosztályok, mind az egyesület részére. Vannak olyan szakosztályok, amelyek elsőbséget élveznek a PVSK-nál? Én azt hiszem, ilyen, hogy elsőbséget élvezne valamelyik szakosztály, ilyen nincs. A szakosztályokat a munkájuk alapján igyekszünk támogatni, illetve közösen keresünk megoldást a különböző problémákra, közösen vázoljuk fel a programokat, koncepciókat, és ez alapján próbálunk működni. Hát egy biztos, hogy a PVSK-nak a rendszerváltozás után kell szégyenkeznie, hisz aközben, amikor a sportot nagyon sok veszteség érte, a részleteket tudjuk, ezzel most nem mutatnám a nézőket, a PVSK megerősödött, és biztosítani tudta a folyamatos működést, de hozzá kell tennem, hogy nagyon-nagyon sok munkával, áldozattal, lemondással, és hát akik ebben a munkában részt vettek, igazán nagy köszönet illeti őket, és ide venném még a szülőket is, mert ők is rengeteget segítettek, a szponzoraink és az önkormányzat a MÁV mellett. Így egy közös munka eredményeképpen jöhetett létre ez a folyamatos működés, és mondom, nagyon nagy áldozatvállalással. És ez a PVSK-ban mindegy összefogásként is jelentkezett. Ennek is köszönhetjük azt hiszem azért a sikereket is, mert abból is azért bőven volt részünk. Ha úgy tekintünk az évre, mint a sportolók, hogy nyártól nyárig, ahogy egy szezon általában tartani szokott, akkor az előző szezonra mondták azt, hogy nagyon-nagyon nehéz lesz a túlélés, roppant nehéz időszak lesz ez, pláne az azt követő. Most éppen ezelőtt állunk, hogyan tekintünk előre? Igen, a magyar sportnak utolsó pillanatban jött ez a társasági adókedvezmény igénybevételi lehetősége, hisz lehet bátran mondani, hogy nagyon sok minden már ilyen összedőlő félbe volt. Ez a lehetőség komoly jövőkép felvázolását jelentheti a sportegyesületek részére, de ez sem indult könnyen, hisz a program maga körülbelül 5 hónapot csúszott a törvény bevezetése. Itt különböző adminisztrációs gondokkal is meg kellett küzdeni. Ez azt jelentette, hogy az elnyert pénzek megszerzésére nagyon-nagyon kevés idő volt. Tavaly gyakorlatilag ugye ez egy december 20-a előtti időszakot jelentett, ami nagyjából 3-4 hét volt, ahelyett, hogy mondjuk 3-4 hónapunk lett volna erre a feladatra. Ez nagyon megnehezítette a dolgunkat, és hát az előbb beszéltem működési zavarokról, akkor ebben az időszakban nagyon komoly ilyen problémáink voltak. Viszont utána a kedvezmény igénybevételével a látványsportágok azért kiegyensúlyozottabban tudtak működni, de azért itt is vannak problémáink bőven természetesen, de ezt a törvényt csak üdvözölni lehet, mert mindenképpen egy fejlődés, fejlesztést jelenthet és egy jövőképet, és az is biztos, hogy többen tudnak sportolni.
Közben a többi sportág azért azt el kell mondani, hogy komoly nehézségekkel küzd, tehát ezt be kell vallani, ez így sportszerű, azt hiszem. Tehát nem rózsaszín az ég felettünk. Konkrét számokról lehet esetleg tudni, mennyire nyilvánosak, hogy a PVSK körülbelül egy költségvetésben milyen nagyságrendű pénzzel gazdálkodhat? Hát abszolút nyilvános, mert a beszámolóink a honlapunkon egyébként megtalálhatóak. Itt magában a sportegyesületben tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy olyan 200 millió forint körüli összeggel gazdálkodtunk. Ebben nagyon jelentős ebben az összegben a saját bevételek, de mivel, ahogy említettem, hogy nagyon sok szakosztályunk van, sok alkalmazottunk, nagyon nagy létszámú az egyesület, 1000 fő körül mozog a tagságunk, és a sportlétesítményeket is saját magunk üzemeltetjük, tehát ez a látszólag komoly összeg azért nagyon sok részre oszlik el, és bizony, ahogy említettem, is nem könnyű működtetni a szakosztályokat, illetve az egyesületeket és a sportlétesítményeket. Ha már szóba kerültek a létesítmények, akkor ebből az összegből esetleg felújításra, fejlesztésre marad-e keret? Nagyon nehéz kérdés, mert tehát magában a sportegyesület nem képes tulajdonképpen létesítményfejlesztésre. A korábbi időszakban igazából pályázati lehetőségek voltak, nem voltak, bocsánat, és most erre lehetőség nyílik. Azonban ember próbáló feladat az önerő összeszedése. Itt számítanánk, vagy azt gondoltuk, hogy számíthatunk az önkormányzatra, de be kell látnunk, hogy az önkormányzat jelenlegi anyagi helyzetében ez nagyon nehezen működik, ezért hát a saját kapcsolatrendszerünkre kell hagyatkoznunk. Több dolog fölmerült a társasági adó kedvezmény bevezetése óta. Az egyik az, hogy megpróbálnánk építeni egy nagyméretű műfüves pályát, a másik pedig a PVSK csarnoktető cseréje, ami hát egy nagyon kellemetlen probléma. A sors iróniája, hogy amikor lett volna önerő, akkor nem volt pályázat, most van pályázat, nincs önerő. De ezt próbáljuk megoldani, és pályaépítésről sem mondtunk le, illetve javítaná a létesítményhelyzetünket, hogy a Kertvárosi Küzdősportcentrumot az önkormányzat szeretné megszerezni, ebbe mi igyekszünk közreműködni, és ezután a bérleti díj tekintetében könnyebben működne mind a judó, mind az ökölvívó szakosztályunk. Tehát a létesítményekről körülbelül ennyit tudnék elmondani. Nagyon nehéz a folyamatos működést biztosítani a dráguló közüzemű díjak miatt elsősorban, és e tekintetben a csökkenő támogatások miatt. Konkrét terv van egyébként, amikorra kell realizálódni akár a csarnoknak a felújításának, illetve a műfüves pálya megvalósulásának? Igen, a törvény itt azért enged mozgás lehetőséget, ami nagyon helyes, hiszen valami probléma azért itt mindig közbe szokott jönni. Nevezetesen a PVSK csarnok vonatkozásában most a műemlékvédelemmel kell egyeztetnünk, amiről korábban nem tudtunk, és olyan nyilatkozatunk volt, hogy nem építési engedély köteles ez a munka, most kiderült, hogy az. Most az ezzel kapcsolatos tervek készülnek, és az engedélyeztetés. A pálya tekintetében a nagyon nagy kérdés az önerő megszerzése, illetve, hogy egészen pontos legyek, még itt az eredményt pontosan nem tudjuk erre a szezonra, hogy megkapjuk-e a hozzájárulást az építkezéshez. Nagyon bízunk benne. Itt, ami a határidőt illeti, tulajdonképpen lehet kérni halasztást is, akár a következő szezonra is, főleg ha itt még anyagi gondok vannak. Ez mindenképpen azért biztató, de a pénz összeszedését azt el kell indítani, illetve a konstrukciót fel kell állítani. A terveket egyébként elkészítettük, az se került kevés pénzbe. Tehát mozgolódunk benne és próbálunk fejleszteni, de azért a fékeink, illetve a lehetőségeink azért korlátozottak. Tehát nem állnak rendelkezésre a szükséges összegek kapásból, hogy gyorsan
szakszerű létesítményfejlesztést hajtsunk végre a PVSK-nál. Tényleg sok tiszteletes kedvéért, ugye említettük az önkormányzatot, mint partner, illetve ugye vannak a különböző adókedvezmények, illetve pályázati úton is hozzá lehet jutni pénzhez, de honnan lehet még pénzhez jutni a PVSK-nak? Szponzoroktól esetleg? Hát szponzoroktól igen, ami egyre nehezebben működik a gazdasági helyzet romlása miatt városunkban. És hát itt esetleg szülői hozzájárulás is fölmerül, vagy esetleg vállalkozási tevékenységből valamiféle bevételekhez hozzájutni, de azért, ahogy említettem, ez nagyon nehéz feladat lesz, illetve még fölmerült a hitelfelvétele is, de az egy bizonyos határig működik, mert a fölött már mondjuk egy pályaépítésnél szerintem 10 millió forint körülbelül, amit a PVSK képes lenne visszafizetni, azért a fölötte lévő összeg azért már esetleg kalandorság lenne, hát ilyesmivel nem szeretnénk belemenni, illetve veszélyeztetni az egyesület működését. Oké, lapozzunk. A másik fő témánk ugye az utánpótlás nevelés, azon belül is a kosárlabda. Erről is szó volt ugye a sajtótájékoztatón. Kezdjük akkor a hölgyekkel, mi újság a PVSK-nál női kosárlabda utánpótlásnál. Tudjuk, hogy azért változások vannak. Igen, zajlik az élet a kosárlabda sportban, a városban. Szerintem a közvélemény előtt elég világos az, hogy a PVSK nagyon régóta folytat utánpótlás nevelési tevékenységet. Nagyon sikeresen, mondjuk az elmúlt 4 évben 3-szor ugye junior bajnoki címet szerzett a női csapatunk, és hát jelenleg is úgy tűnik, hogy a csapat egészére a felnőtt NB1 ugye igényt tart városunkba. Azért én azt hiszem, hogy ez elég nagy elismerés, sőt, hát más városokban is keresik a sportolóinkat. Másrészt pedig a társasági adó kedvezmény révén komoly fejlesztéseket hajtottunk végre mind a fiú, mind a lány vonalon. Itt amire elég nagy örömmel számolhatok be, hogy elég szépen nőtt a létszám, és egy zárójelben, vagy nem is annyira zárójelben, talán megjegyezném, hogy minden jelentkezőt fogadtunk a PVSK-nál, és senkit nem küldtünk el, tehát a programnak megfelelően sportolási lehetőséget is akarunk biztosítani a gyerekeknek. Én azt hiszem, hogy azért ez egy nagyon jó hír. Másrészről pedig növeltük a csapatok, illetve edzők számát is. A mostani szezonnak a PVSK-nál már leány-fiú vonalon 22 edzővel fogunk nekilátni, és reményeink szerint 350 fő körül, 400 fő körül lesz a létszámunk a jövő szezon végére. Én azt gondolom, hogy egy ilyen hagyományokkal rendelkező klub, amiben már sikeres volt, az teljesen normális, hogy azt tovább fejlesztheti. Ezt a lehetőséget megkaptuk a pályázat révén, és teljesen egyértelmű, hogy magas szinten ez a lehetősége élni is fog a két szakosztály, illetve az egyesület. Mint hogy a kedves nézők bizonyára tudják, hogy nagyon úgy néz ki, hogy két pécsi, vagy hát két pécsi kötődésű első osztályú női kosárlabda csapata is lesz a városnak, ugye a Peac Pécs, illetve a Pink Pécsi 424 csapata, amely ugyan az utóbbi bajai székhelyen nevezett a pontvadászatra. Mondhatni, hogy ennek a két felnőtt csapatnak a vihaskodásának az egyik legnagyobb vesztese a PVSK, hiszen ahogy ugye már beszéltünk is róla, egy komplett csapat igazolt tulajdonképpen a PVSK-ból a Peachoz. Hát így ez még teljesen nem igaz, mert az, hogy itt bejelentették ezeket az igazolásokat, de a játékosok egy részével még a PVSK rendelkezik, érvényes szerződésük van, de természetesen az a cél, hogy az utánpótlás azért van, hogy segítse a felnőtt sportot, csak itt szerintem a sportszerű együttműködésre kell törekedni, hogy ez az együttműködés ez hatékony legyen, illetve a játékosok akkor kerüljenek a felnőtt mezőnybe, amikor a tudásuk legjavát tudják adni, tehát mondjuk megfelelő időpontba. Hát itt mindenképpen azt hiszem szakmai konzultációk, egyeztetések szükségesek. Ezek azért meg is fognak történni, például holnap lesz egy ilyen megbeszélés, bár azt én azért eléggé neheztelek, hogy e tekintetben mondjuk a PVSK hát előfordult, hogy meg sem volt említve, hogy tulajdonképpen komplett csapattal biztosítja vagy hozzájárul a felnőtt, pécsi felnőtt csapatok működéséhez. Itt elsősorban azért a Peacról van szó, hisz ők jelentettek be itt a nagyobb létszámú igazolást, aminek egy része egyébként már működik. Én remélem, hogy
akár hosszabb távon is ebből majd tudunk profitálni. Nem csak ezen az oldalon érintett ugye a PVSK, hanem a másik pécsi kötődésünk csapatnál is, a Pink Pécsi 424-nél, hiszen ismert a kedves nézők számára is, hogy Iványi Dalma új egyesülete, illetve hogy a Bajai Kft. Fúziójából létrejött új csapat, és egyszer csak úgy gondolták, hogy a sportcsarnokban lévő erekékre, mezekre és minden egyéb másra ők igényt tartanak, és bementek, és igazából lefoglalták ezeket. De hát ugye ezeknek azért a megszerzésében nagy jelentőség van a PVSK csapatának is. Milyen érzésekkel van most ezekkel kapcsolatban, mint szakmailag, mint természetesen, mint magánember? Hát jót mosolyogtunk ezen, mert itt két csapat vitatkozik az erekéken, és közben ennek az első számú jogos tulajdonosa a PVSK, természetesen csak el kéne ezen gondolkodni. Szerintem a PVSK-hoz is kerülnek ezek az erekék, nem lesz ez semmi probléma. Aki ebbe még beleszólhat, itt is teljes joga, az önkormányzat. Tehát nem a két csapat, hanem a PVSK is az önkormányzat, hisz a PVSK például megjegyzem, hogy szintisztán az első három bajnoki érem megszerzés az még a PVSK színeibe, tehát közvetlen az egyesület színeibe történt. Most ehhez képest, hogy ezt orgyák viszik esetleg, vagy vitatkoznak rajta, azért nem biztos, hogy a legszerencsésebb. De én azt hiszem, hogy ezt teljesen normálisan meg lehet beszélni, de itt az önkormányzattal is kell egyeztetni, és álláspontunk szerint ezek az erekék a PVSK-t illetik természetesen. Mi a legfrissebb hír egyébként ezzel kapcsolatban, hogy hol vannak ezek az erekék, kinek a birtokában, illetve hogy ki lesz? Igen, van egy szurkolói klub, én beszéltem pár szót a vezetőjével, én nem aggódok ez az erekék miatt, tehát én azt hiszem, hogy haza nem akarja vinni senki. Van itt egy vita, amiben szerintem a szereplők elfeledkeznek arról, hogy honnan is származik ez a női kosárlabda itt a városba, és hogy ki ennek a jogos tulajdonosa, hát majd átbeszéljük ezt a kérdést is. Én mondom, jót mosolyogtam ezen az egészen, tehát hogy föl sem merült a fejekbe, hogy ez mégiscsak egy PVSK-s csapat volt. Ne csak a hölgyekről, az urakról is beszéljünk, hiszen ugye ez is működik már a PVSK-nál, a férfi utánpótlás. Több mint egy éve, ugye, ha jól tudom, Jóság Etéren csatlakozott most egy új erő is ugye a csapathoz, Máté János személyében, aki ugye felnőtt kosárlabda csapatnak az ügyvezetője is volt jó pár éven keresztül. Igen, hát a János 89 óta dolgozik a PVSK-ban, én azt hiszem, hogy nagyon komoly erősítése az utánpótlás számára. Dolgozott utánpótlás edzőként és sportvezetőként is, tehát abszolút átlátja a helyzetet, és én azt hiszem, hogy nagyon jó kezekbe került a szakosztály vezetése, és itt csatlakozásról volt szó, a nyár elején csatlakozott a PVSK-hoz még a Kozár Mislany utánpótlása is, tulajdonképpen itt az elszámolásnál, illetve a különböző információknál ezt a két csapatot még nem is számoltuk természetesen be a létszámunkba, de az öröm számunkra, hogy ők a PVSK-t választották, ugyanúgy, mint annak idején a Ziegler Laci, a Mintál Csabival, az a 70 gyerekkel a PVSK-hoz igazoltak. Én azt hiszem, hogy ez is a munkánk elismerését jelenti természetesen. A cél akkor tehát a hasonló sikerek elérése, mint a női vonalom? A cél az, hogy egy sportiskolai, mind a fiú, mind a lányvonal sportiskolai képzést szeretnénk teljes egészébe bevezetni, a legkisebbektől a legnagyobbakig, és amellett, hogy a normális létszámmal működjön a lehetőségek alapján ez a két szakosztály, természetesen törekedni fogunk a minőségi eredményekre is, mind a fiúknál, mind a lányoknál. Nyilván a lányok előrébb tartanak ebbe a történetben, és én azt hiszem, hogy van annyi gyerek a városban, hogy itt az utánpótlás nevelés akár több helyen is folyjon a városban. Főleg, hogy ekkorát tudunk profitálni esetleg az anyagi lehetőségekből is. Összegezzünk, akkor milyen szezon elé néznek a PVSK-sok? A munkás szezon. Úgy tűnik, hogy azért a feltételek rendben lesznek, 10 iskolával van kapcsolatunk, a pénz gyűjtését azt most el tudjuk indítani, hisz megkaptuk a határozatot. Hát ez is egy egész éves munka lesz. Csak így zárójelbe jegyezném, hogy országosan az elnyert pénzek 70%-át tudták megszerezni
az egyesületek a PVSK-nél azért jóval többet megszerzett, most az a cél több idő áll rendelkezésre, hogy az elnyert összegeket teljes egészében megszerezzük. Ugye ez a gazdasági munka része, a támogatásokkal természetesen elszámoltunk, ez is megtörtént, és hát így nyugodtan állhatunk neki a következő szezonnak, és én azt gondolom, hogy sok örömet tudunk majd szerezni azért a pécsieknek azzal, hogy megfelelő körülmények között foglalkoztatjuk a gyerekeket, illetve hogy azért eredmények is lesznek természetesen. Így legyen, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést és az információkat. Én is köszönöm. Kedves nézőknek is köszönjük a figyelmet, ennyi volt már a Sportfórum. Ne feledjék, hogy csütörtökön szintén ezzel a műsorral várjuk Önöket, ugyanitt ugyanebben az időben. Addig is minden jót, viszontlátásra.